Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit egy újabb csattanós videóban. Most zöld háttér nélkül, mert a lakás felújítás miatt egy kicsi kupi van, és minden szépen el van pakolva, hogy ne legyen poros. Igen, az ott mögöttem egy létra. Ebből is látszik, hogy lakás felújítás van. Kell néha ilyen is, kell néha ilyen is. Kedvenc csatornánkról, erről a Stop Ham, Stop Cham, Stop Camról hoztam nektek megint videót. Nekem ezek a kedvenceim. Majd nézzünk későbbiekben ilyen motoros autós videót is. Én imádom ezeket a videókat, vágjunk is bele. Nyomi. Na most... mielőtt itt pálcát törnénk a BMW-s hátán, nem ő volt a hibás. Ugye ez kétszer két sáv középen villamosvonal, ha kikanyarodsz, nem a belső sávba szeded. Tehát hogyha most a külső sávba ment volna az a kombi autó, akkor nem lett volna semmi baj. Így viszont, hát legalább egy tükör, de lehet, hogy több is bánta ezt az egészet. Mondjuk lehet, hogy a BMW-nél a tükör meg... Na, ott volt egy húzás az oldalán, úgyhogy nem úszta meg teljesen. Persze, te meg nyugodtan tolasd ki. Ezek a legjobb. Az ott valami kamion lesz. Nézd meg, nem tud bejönni ráadásul. Hát ez jó nagy seggfej volt. Debil, azt mondta debil. Hát igen. Ez még a jobbik eset. És ott jön. Jaj, úgy utálom ezeket a kereszteződéseket. Rengeteg ilyet láthatunk már korábban ugye ezekben a oroszos videókban is. Nagyon oda kell figyelni, és elmondtam már azt többször is, hogy oda kell figyelni az ilyen kereszteződéseknél. Lassan kell belemenni, oké, hogy neked van elsőbséged, de bármi jöhet onnan, az autópályán ment szembe a belső sávban. Az kemény. Azért az odaver. De itt is nem tudom, tehát nem látta a fényszórót, nem nézett, miért nem nézett oldalra? Uha, már elsős idő. A Merci már fékez, és eltűnt a Merci. De ez várjál már itt valami. Itt mi volt? Nem tudom, mibe ment bele. De nézd meg, itt fékez, még uralja a járművet, az látszik, és egyik pillanatra a másikra. Teljesen kész. Az hogy? Egyenesen ment, fékezett, lassított, mondjuk úgy. Ezt még jól megoldották. Bazeg. Ajaj, igen, a rendőrautóra. A rendőrautó is ugyanúgy vonatkoznak azok a telibevert szabályok. Az a rohadt kressz. Az ugyanúgy vonatkozik rá is. Én úgy érzem, hogy itt a bringást kell majd figyelni. Igen. Az nagyon király, hogy telekanyarodsz, de ilyenkor nézzél hátra, láttam olyan bringet is, amin volt rendesen tükör. Hogy igazából, mondjuk én azokban a tükrökben nem bíznék, az autónál ugye nem tudom, tehát valahogyan nekem a bicikli nem megszokott a tükör. Sárja, tovább ment egyenesen? Hát jó. Bassz meg. Már bocsánat. Az kemény. Az nagyon kemény. Az teli be az oldalát. Na, két sávos körforgalom, de ez turbó körforgalom. És miért megy le még egy sávot, amikor megszűnik? Ja, le akart kanyarodni. Vagy nem? Nem, ott nincsen kanyarodó sáv. Miért akart lemenni abba a sávba, ami megszűnik egy pár perccel később? Ja, itt vannak a mentőautók, rendőrautók, tűzoltó, valami. Nem tudom, mennyire hallatszik be a videóba. Na,
a furgon, fehér furgon, lefingott sprinter, ismertem nevén. Nem az volt. Hallod, az egy izé volt. Az egy ilyen csatornafedél. Hopp, egy maszk. Oszt a rohadt! Igen. Jaj! Ezen se lepődök meg, mert ilyet is rengetegszer láttunk. Hopp, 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 nem tudja, meg tudja fogni? Nem, de, na, megfogta, ügyes. Valószínűleg nem ment olyan gyorsan, de megfogta. Hát valószínűleg barna lett a nadrág, de megfogta. Azt a rohadt mindenit. Ez se legyen, volt gyenge. Na most azt mondom, hogy indokolt az állóra fékezés. Na. Én meg azt mondom, hogy ez a kamerácsához elmehet a picsába. Ez még egy autónyi hely köztük. Kitette az indexet. Mennyiből állt volna levenni a lábáról a gázt, és azt mondani, hogy gyere be, villantani neki. Vagy még az se. Leveszi a gázról a lábát, és be tud jönni az a szerencsétlen. És nézd meg, és még itt sem, nem is lassít. Itt húzza csak egy kicsit félre, mert ez az ő sávja a kurva anyját. Eppe. Nyilván, ez logikus. Tehát ez... Úristen van, amikor... És mennyi ilyen van tényleg? Kétsávos körforgalom, imádom. De és azt nem értem, hogy ez még a könnyebbik eset. Tehát van az a kétsávos körforgalom, ahol a körforgalom kétsávos, és csak egy sávon tudsz lehajtani. Rengeteg ilyen van. Ott azt mondom, hogy kicsit problémásabb lehet talán a szituáció, mert ugye mi van akkor, hogyha ő is le akar kanyarodni, te is le akarsz kanyarodni, és akkor egy sávba kell bepréselődnötök. Rendben, ott elő tud fordulni probléma, amire azt mondom, hogy még rendben. De hát itt... Nem fog megállni a gyalogosoknak, figyeld meg. Aszfalt betyár. De nézd meg, legalább az a Renault-s az beengedte, milyen rendes volt. A kurva, ez mi volt? Miért? Ez miért csinálta? Figyeld. Ez totál indokolatlan volt. Mert szerintem nem lekanyarodni akart. Opa. Kicsit jobban beletekert, nem kellett volna. Így. Megnézzük újra az esetet, nem baj. De lehet, hogy le akart kanyarodni. De akkor meg semmi index... Hát nem értem ezt komolyan. A patka állította meg. A járda.
Hát adott egy kicsit a futóműnek. De gyerekek, hát még nézd meg, milyen rohadt hosszú az a sáv. De tényleg, tehát ne kapaszkodó sáv. Tehát, hogy milyen rohadt hosszú, és nem, ő úgy gondolt, hogy ő gyorsan. Az is kemény egyébként, Audi is. Kamion meg még úgy gondolja, hogy ő átmegy. Figyelj, sokszor a kamionosok, teherautósok, ők ugyanak, hogy figyelj, én vagyok a nagyobb. Hát amikor látjuk, hogy nagyon sok esetben áthajtanak telibe a piroson, mert ő nem fog megállni, mert nem tudom hány tonna van mögötte, nem, tehát nem akar, ő inkább még lendületből átmegy. Hű, asszus, lámpák nem működnek. Hú, de utálom. Hú, de utálom az ilyet. Így van, te is egyből, hallod? Ahogy vége a záróvonalnak, te egyből. Persze, gyere. Miért gondolta, hogy ez jó lesz? De tényleg. Na tessék. Ez valami robogó. Oppám! Kemény, mint a kátszéle. Hát ebből most sokat láttunk. De nagyon keni neki. Nagyon túrja. Egy csomószor látok ilyen táblákat itthon is, hogy egy ilyen járdaszigetnél így ki van dőlve. Nem tudom elképzelni, mi most ezt szemből ledarálják, előzés, és akkor benézi. Hát lehet, hogy ez is egy magyarázat. Ennyi. Ó, amikor kamionos büntetjük. Kamionossal sose büntető, amúgy se büntető fékezde, kamionossal meg főleg nem. Tehát kifogsz egy olyat, aki pont leszarja az egészet, az még lassítani se fog, beléd megy. Itt hova dudál? Ez mi? Bocsánat. Ez jó volt. Ez tetszett. Ha jól láttam intet, hogy bocs. Jó, tudom, most ez egy olyan dolog, hogy attól még hülyeséget csinált azért, mert jelzi, hogy elnézést kér, de egyrészt hosszú távon ezen fölösleges felhúznunk magunkat. Ilyenek, tehát aki nagyvárosban közlekedik, annak tisztában kell lenni azzal, hogy ilyenek megtörténnek. Tehát nincsen azzal persze elsikálva, hülyeséget csinált, a dudálás abszolút jogos, de ezen fölösleges tovább kattogni. Rengeteg olyan ember van, aki még ilyenkor elnézést se kér. Hanem, de van olyan, aki oldalra se néz, hogy mi történt, csak úgy megy tovább előre. És utána, amikor még elkezdesz neki mutogatni, hogy te mit csinálsz, még ő van felháborodva. Úgyhogy még azt mondom, hogy ez a jobbik eset, hogy bocs. Hát igen, tőre vette a kanyart. Hát figyelj, én itt azt mondom, hogy csak egy kis türelem kellett volna. És nézd meg, is jön! Na tessék, és ha jól lát, és még mutogat. Még integetett. Menjél már vissza, hogy... Ja, muszáj megvárni, míg mögötte lévők is visszamennek.
Hát ez nagy hülyének kell lenni. Hát te meg lefulladt, lehet, hogy lefullad a drága. Előfordulhat. Hú. Nem tudom, miért okoz ekkora gondot embereknek a két sávos körforgalom. Nem tudom egyszerűen, tényleg. Pedig tanítják, hogy hogyan kell használni. Meg nem bonyolult, tehát ki van táblázva minden, meg hát logikus, nem? Tehát... Esküszöm, lesz külön erről egy videó. Tehát el fogom magyarázni videóban a két sávos körforgalmat, tényleg. Pontosan megnézem, hogy hogyan és mit jelent. Mert nyilván saját szavaimmal el tudom mondani, de esküszöm, utána nézek, és ábrákkal fogom majd nektek megmutatni, hogy mikor, hogyan kell viselkedni kétsávos körforgalomban. Mert ez nem csak Lengyelországban, ez nálunk is nagy probléma egyébként. Nagy fék. Még azt mondom egyébként, hogy a legjobb megoldást választotta. Persze az lett volna a legjobb, hogyha ha nem kell satúfékeznie, és meg tud normálisan állni, de szerintem hát lehet, hogy nem tudott volna megenni, és akkor belekoccan. Úgyhogy még azt mondom, hogy még viszonylag ügyesen oldotta meg, és még egy egész jó döntést hozott ezzel. Ő nem hozott jó döntést. Jaj, kanyargós falusi utak. Amikor jön a meglepi szemből, azt a mindenit! Hát, igen. Az egy dísztárcsa. Hát, van ilyen. Kis voltam, hogy mentem, és az előttem lévő taxiról így levált a dísztárcsa. Be szeretné engedni azt a másik szerencsétlent. Majd jól láttam, előbb indexelt. Nem, akkor nem. Nem, akkor nem az volt a lényeg. Akkor csak valami beszélgetés volt, családi életet éltek. Köszönöm srácok a megtisztelő figyelmet. Vigyázzatok magatokra. Sziasztok!